king, the king of kings. On your knees, dog. All hail. Bow down to the king. Bow down to the king in red as he walked from the place. Természetesen önkormányzati, illetve lakossági megrendeléseknek próbálok eleget tenni, mindent megpróbálok megoldani, ami vas. Díszműkovácsással foglalkozom, de mindent megoldok, ami kovács munkáját, igyekszem megoldani, mivel a lakosság hozzám fordul, akár szerszámok élezése is, vagy a klasszikus kovács művességhez tartozó bármilyen feladat elvégzésével megpróbálkozom. Különleges néven mutatkozott be. Honnan jött az ötlet ez a névválasztáshoz? Hát a Pütti az István becézéséből jött, a Vasveréb az pedig az egyik ilyen kovácsoltvas munkadarab vagy alkotás után érkezett, amikor az egyik jó barátom megnézte, és mondtam neki, hogy egy kis vassárka, és azt mondta, hogy miért nem vasveréb, és akkor úgy gondoltam, hogy ez a vasveréb, ez egy tökéletes elnevezés, ez egy kicsi vas, de szerintem cuki. A fémművesség maga is művészet. Ez hogyan tudja kifejezni? Hát ez a művészet szó, ez nekem egy kicsit először patetikus volt, aztán egy kedves barátom, aki igazán művész, festőművész hölgy, ő mondta, hogy ne óckodjak én ettől, a művészet az tulajdonképpen az önkifejezés ipara. És én ezt így elfogadtam, ez tulajdonképpen ebben van. A művészet az mindig akkor művészet, hogyha a közönség művészetnek tartja, akkor művészet, hogyha csak a maga művész tartja művészetnek, akkor viszont nem az. Tehát, hogyha ezeket az alkotásokat a szemlélő, vagy az ügyfél, vagy a megrendelő, vagy egész egyszerűen csak egy nézelődő művészetnek, vagy alkotásnak tartja, akkor ez számomra megtisztelő. Hát ezen keresztül azért, hát ha valaki azt mondja, hogy művészet önkifejezés, akkor legyen önkifejezés, de az önkifejezés az csak úgy működik, hogyha erre van fogadó is. Sok mindent meg lehet benne oldani, én úgy gondolom, hogy azt én találtam ki, hogy a kovács alkotás, vagy a kovácsolás az gyakorlatilag rajzolás csak kalapáccsal. Ugyanazt csinálom, mint egy festőművész, vagy mint egy textiles, vagy egy bőrdíszműves, vagy akármilyen más alkotói ágat képviselő alkotó, csak én vassal próbálom ugyanazt elérni. Milyen munkája volt idáig a legkülönlegesebb? Amit nagyon szerettem, az például egy szentesen helyi vonatkozáshoz, a Petőfi szállodának a külső világító testei, azok a fali lámpák, amik most kint vannak a főutcán, és a Petőfi szálló külső homlokzatát díszítik. Ezen kívül nagyon szeretem, és büszke vagyok rá a szegedi belvárosban látható műemlékvédelmi munkáimra. Jelenleg most Budapesten is egy hasonló munkám van az igazságügyminisztérium, illetve a miniszterelnökség egy ingatlanjának a függőfolyosóját újítom föl. Ezen kívül természetesen lakossági megrendelések is nagyon megtisztelőek számomra, de nem igazán teszek különbséget munka és munka között. Az előbb felsoroltak azok különleges, mondjuk úgy, hogy azok talán tényleg ilyen művészi tevékenységek voltak, de olyan is előfordul, és egyáltalán nem zárkózom el tőle, hogyha például baltát kell leélezni, vagy csákányt kell leélezni, vagy egy mesterembernek a vésőjét kell kikovácsolni. Ezeket a feladatokat is nagyon szívesen elvégzem. Vannak-e jövőbeni célok? Ha persze, hogy vannak, a legnagyobb álmom az, mint mindenkinek. Azt hiszem, aki ilyesmivel foglalkozik, egy ilyen nagy művészeti projekt lenne. Az én vágyálmom az, hogy Barcelonában a Gaudit restaurálni, ez természetesen abszolút fikció, mondjuk tehát közvetlenül a Marsra szállásom után megcsinálnék egy ilyet, de én azt hiszem, hogy ha folyamatosan sikerül mindig valami újat, vagy szépet alkotnom, ami jó, akkor én elértem a célomat. Miket fogunk most látni a műhelyben? Most megpróbálok valami egyszerűt csinálni.
egy ilyen kovácsoltvas szívet megpróbálok csinálni, egy négyzet vasból kikalapálok egy olyan szívformát, amit utána természetesen a kedves kérdező hölgynek szeretnék ajándékozni, ha elfogadja. Milyen folyamatok vannak a munka során? Hát ebben azért a kovácsolásnak elég sok munkafolyamata megtalálható. Itt a nyújtás, a hegyezés, a hajtás, hajlítások vannak, összepréselés. Hát gyakorlatilag a kovácsművesség munkafolyamatainak tudom én egy 30-40%-a látható egy ilyen egyszerű feladatnál is. Milyen eszközöket használnak a kovácsolt művességhez? Hát a kovácsművesség eszköz gyakorlatilag behatárolhatatlanok. Itt elsősorban természetesen mindenki a kalapács, amit használ, ezt üllőn használja. Itt minden különböző formái vannak, minden ilyen szerszámnak, fogók vannak, ami mennyisége, miensége, hát gyakorlatilag behatárolhatatlan, hiszen mindenki a saját munkájának megfelelően készíti őket, illetve használja. Behatárolhatatlan sok. A legalapvetőbb természetesen az mindenkinek az üllő, a kalapács, a satú, és hát természetesen a kovács tűzhely. Ha a történelmünket megnézzük, minden városban volt kovácsművesség idáig. Ön szerint fontos, hogy Szentesen is legyen? Én hiába mondom azt, hogy fontos, hogyha nincs rá igény. Én úgy gondolom, hogy minden olyan tradicionális munkára tehát a hagyományt valamilyen szinten meg kell őrizni, de nem elvakultan kell megőrizni. Hogyha ennek a hagyománynak létjogosultsága van, tehát a hagyomány megőrzésének van létjogosultsága, nem csak abból a szempontból, hogy ez egy ilyen kötelezően fenntartott és előírt hagyomány megőrzés, akkor igen, van létjogosultsága. Én úgy gondolom, hogy minden városnak a díszére válik a kovácsolt-vas külső építészeti berendezési tárgyak. Ezt megnézhetjük akár Barcelonától Párizson keresztül Budapesten nagyon sok szép kovácsolt-vas építészeti jelen van. Én úgy gondolom, hogy Szentesen is van helye, hogyha úgy gondolják a városvezetésnél. Bow down to the king.